A Mi Hazánk mozgalom törvénymódosítást benyújtani annak érdekében, hogy a közfeladatellátó és hivatalos személyek védelme még teljesebb legyen. Jelenleg ugyanis azt látjuk, hogy nagyon sok esetben, amikor mentőst, tanárt, rendőrt megtámadnak, akkor bizony a bírósági ítélet első körben enyhe, mindösszesen felfüggesztett büntetést kapnak ezek az emberek. Mi azt szeretnénk, hogyha letöltendő börtönbüntetést kapnának minden esetben, hiszen pontosan látjuk azt is, hogy a hivatalos személyek, közfeladatellátó személyek elleni bűncselekményeknek a száma az elmúlt években folyamatosan növekszik. Ezt egyébként a kormány is elismeri akkor, amikor egyébként létrehozta az iskola rendőrségnek a szervezetét, hiszen látjuk azt, hogy a tanárokat is egyre több inzultus éri, de mondom, ugyanezt láthatjuk a mentősöknél, ugye a csenyétei eset, ahol nem mertek bemenni egyáltalán településre, vagy ugyanezt láthatjuk a rendőrök esetében. Azt szeretnénk, hogyha a bűnelkövetők éreznék, hogy nem kerülhetik el a büntetést. Ugyanis az, amikor felfüggesztettet kap, az sok esetben bizony inkább bátorítja, mint visszatartja az elkövetőket, és azt gondoljuk, hogy zéró toleranciát kell velük szemben hirdetni. Gondoljunk csak bele, hogy az autósokkal szemben zéró tolerancia van. Éppen ezért azt gondolom, hogy az, aki állami alkalmazottat megtámad, azzal szemben is zéró toleranciát kell hirdetnünk, és éppen ezért érezze az elkövető, hogy meg fogja kapni a büntetését, és hogy a retorzió fogja követni. Ezáltal egyébként nyilvánvaló, hogy ezeknek a szakmáknak egyébként visszaadjuk a presztízsét is, hiszen arra hajlamos egyének kétszer-háromszor meg fogják gondolni azt, hogy megtámadják-e ezeket az embereket. Azt is reméljük, hogy ezt a törvénymódosításunkat a pártok támogatni fogják. Nyilvánvaló, hogy a kormánypártól elvárjuk, hiszen az iskolarendőrséget ő maga hozta létre, ezáltal elismerte, hogy ez a probléma létezik. Viszont gondoljunk be, hogy az iskolarendőrnek a presztízsét is sokkal jobban emeli az, hogyha mondjuk az iskolarendőr megtámadása esetén ott szintén komoly következményei vannak. Mert ha nem lesznek, akkor egyébként az iskolarendőrség szerepe jelentősen csökkenni fog. Én magam egy olyan iskolában tanítottam 15 éven keresztül, ahol egyébként ez problémát jelentett, ahol nagyon sok halmozott, hátrányos helyzetű gyermek járt, és bizony az iskolai erőszakkal voltak problémák. És nyilván ezt elvárjuk egyébként a baloldali koalíció pártjaitól is, hogy támogassák azt a javaslatunkat, amely egyébként a rend és a rendvédelmi szervek védelme érdekében fogunk tenni.